Üdvözlet mindenkinek! A mai napra egy teljesen új dolgot választottam, és ez pedig nem más, mint a The Crust, vagyis a kéreg, amely a New Horizon nevezetű ingyenes frissítéssel bővült. Mi is ez a The Crust? Hogyha te szereted a Surviving Marsot, akkor ez a játék is egészen biztos, hogy tetszeni fog. Gyakorlatilag arról van szó, hogy egy holdbéli kolóniát kell építenünk, ennek minden szépségével és nehézségével 2080-ban járunk, és ennek megfelelően az akkori technikák, vagyis legalábbis amit feltételezünk, hogy akkor lesznek technikák, azokat fogjuk majd használni. Úgyhogy akkor most belekezdünk ebbe a játékba. Én egyébként szerintem tutoriallal fogom játszani. Az, hogy tutorial-lel játszom, az nem azt jelenti, hogy a tutorialt fogom játszani, hanem a storyline-t fogom játszani, úgyhogy ezt fogjuk elkezdeni. Különböző nehézségi fokozatok vannak, ezek talán nem olyan nagyon meglepőek. A Walk in the Parkot azt azért nagyon kis pussy fokozatnak tartanám, úgyhogy szerintem nézzük ezt a Real Challenge-et. Ez a második legkönnyebb fokozat, próbáljuk meg ezzel. A többi azért már nagyon durva lenne. Ez azt gondolom, hogy azért lesz jó, mert lesz elég sok minden olyan nyersanyag, amit majd találni fogunk a bázison, illetve találni fogunk a hold bázison. De hogy kerülnek a hold bázisra, illetve hogy kerülnek a holdra nyersanyagok, lássuk is, hogy hogyan történik ez. Indítom a játékot. Detected an imminent asteroid collision with the moon's surface. We are currently assessing the extent of the damage and the number of casualties. At this moment, our teams are working tirelessly to restore communication with lunar outposts. For those still on the moon, be aware that we are mobilizing all available resources to assist you. Conserve your energy and ration your supplies until further notice. Additional information will be provided as the situation unfolds. Stay tuned for updates. Over and out. I repeat, Crust has declared a state of emergency of the first degree. Commercial shipments and cargo landings are prohibited. All complexes, resources, and facilities on the moon. What's happening? Director, can you hear me? Szóval nem úgy vagyunk ám, kérem szépen, mint a Surviving Marsban, hogy elindulunk úgy, hogy hát egy teljesen új bolygó, hanem ez rögtön egy katasztrófa keletkezik a már meglevő holdbázissal, és azt kell nekünk kijavítani. Úgyhogy az első feladatunk az valóban az lesz, hogy ki kell javítani a különböző napelem paneleket, illetve ki kell javítani az akkumulátorokat. Az a szerencsénk, hogy a katasztrófa következtében maradtak itt különböző nyersanyagok, úgyhogy ezeket majd mind meg lehet csinálni. Nagyon sokfajta nyersanyag van a játékban, tehát különböző komponensek, acél, és így tovább. Ezeket kell majd felhasználni arra, hogy egy minél jobb holdbázist, illetve hold kolóniát építsünk, gyakorlatilag vissza kell majd az egészet építeni. Itt, amit kijavítottam, akkor rosszul mondtam, ezeket újonnan kell megépíteni, mindjárt meg is építjük, ez a felvonó, amely a felti holdvilág és az alsó holdvilág között teremt kapcsolatot, úgyhogy akkor szerintem kezdjük onnét, hogy nekünk energiára van szükségünk még hozzá. Itt vannak ezek a drónszerű képződmények, hát tulajdonképpen ezek drónok, vagy valami hasonló, mint a drón. Az a lényeg, hogy most építsünk 5-öt ezekből. Szóval látható, hogy rögtön egy tragédiából indul az egész történet, és nem mondom azt, hogy nem lesznek majd még tragédiák, illetve váratlan fordulatok, valamint
építenünk kell, illetve be kell üzemelnünk még 5 darab ilyen akkumulátort is. Ezek nyilvánvalóan arra lesznek jók, hogy a felesleges energiát tárolják. Na most, az már 6 órányi játék alapján is lejött nekem, hogy az energiára kiemelten fontos odafigyelni, ami azt fogja jelenteni, hogy ugye ezek a napelevek csak akkor fognak áramot termelni, amikor napsütés van, vagy legalábbis amikor a nap az rásüt a holdra. Amikor nem, akkor viszont ezekből az energiákból kell élnünk, és hogyha nem elegendő energiát halmozunk föl, akkor itt balmozhatunk a sötétben, mint ahogyan ez már így meg is történt. A következő feladat az az, hogy ezt az elevatort, vagyis ezt a felvonót, ezt kössük be a hálózatba. Miért is fontos ez nekünk? Ez azért fontos, mert igazából nem pusziér vagyunk mi itt a Holdon, tehát nem csak ide utazgattunk, hanem nyilván a nyersanyag érdekel minket. A nyersanyag pedig a Hold felszíne alatt lesz majd, úgyhogy most az a feladat, ezt egyébként eléggé jól megoldották, hogy így össze kell ezeket kötögetni, és hát én rögtön a többit is fogom és összekötögetem. Azt hiszem, hogy ezek már így kapják a naftát. Illetve építeni kell még egy töltőállomást, ez nyilván a drónoknak, szerintem ezt ide fogom tenni a közelbe. És akkor most váltunk ide, szépen. Itt vagyunk a felszín alatt, és innét fogjuk majd az értékes nyersanyagokat kitermelni. Egyébként a játéknak a tutorialja nagyon jó, és ez már nem is a tutorial, ez csak egy storyline. Tehát ez egy ilyen storyline-ba oltott tutorial tulajdonképpen. Itt az alapnyersanyagot használjuk föl, vagyis a pénzt. A többi nyersanyag pedig majd fokozatosan fog előtűnni a játékban. Következőt kell csinálni, a meglevő drónok közül 5 darab drónt átkonvertálni a mining drónnál. Convert to driller, ez lesz az 5 darab drónt átalakítunk szépen, ilyen mining drónnál, és innentől kezdve majd ők tudnak bányászni. Első feladatunk akkor, hogy vasoxidot, illetve szilikonoxidot termeljünk ki. Ez úgy fog működni, hogy van itt neki egy ilyen excavation módja, és így tudjuk majd ezeket megoldani. Itt van a vasoxid, itt pedig a szilikonoxid. Egyébként komoly fizika, és egyben a játék, ezért is szeretem. A játék mindig mondja is, hogyha valamivel készen vagyunk. Én amikor először hallottam ezt a Objective Achieve, aztán rájöttem, hogy ez valami azt jelenti, hogy Goal Achieve, tehát hogy elértünk valamilyen célt, de akkor kezdtem el gyanakodni, hogy mi ez, hogy ezek oroszok, vagy hogy van, és akkor néztem utána, hogy a játékfejlesztők azok lettek, úgy nagyobb részben. Úgyhogy tényleg még egy különlegességet ad az egésznek. Egyébként is azt lehet mondani, hogy mostanság a kelet-európai játékfejlesztők azok tarolnak. Kezdjünk el betont termelni, méghozzá ezt az intelligens betont, ami majd nagyon sok mindenre jó lesz. Azt hiszem, hogy ez a pressing modult kell majd nekünk építeni. Itt is föl tudunk menni a felszínre, de a tab gomb segítségével is tudunk váltani. Pressing modul. Regolitot kell először termelni. Na, itt kezdődnek már a dolgok, tehát regolitot kell nekünk termelni, és a pressing modulunk már meg is van. Igen, itt látható a regolit, ide ezt behozzák, és ebből lesz intelligens beton, de én inkább csak betonnak nevezném, jó? Tehát ez úgy valószínűleg érthető, és kicsit felgyorsítjuk, és akkor meg is lesz ez a dolog. Egyébként a későbbiekben majd lehet nagyszerű, különböző logisztikai rendszereket létrehozni, itt is lesznek majd különböző szállítószalagok, és így tovább, mert közben nem nagyon enged minket unatkozni, mert közben úgy tűnik, hogy a
Földön is történt valami katasztrófa, méghozzá egy globális humanitárius katasztrófa. Hát 2080-ban, amikor már igencsak sújtani fog minket a globális felmelegedés, nem is tudom, hogy mi lesz akkor. Elvileg azt mondom, hogy nem fogok élni, de gyakorlatban lehet, hogy 2050 körül, amikor így lazán 70 leszek, majd jön valami olyan egészségügyi változás, amivel talán vissza lehet fiatalítani magunkat. Na mindegy, ebben reménykedek. De szerintem ebben már sokan reménykedtek. Rögtön itt a probléma, hogy energy shortage van, vagyis nem elegendő az energia, amit megtermelünk. Ami meg szintén egyébként probléma ebben a játékban, hogy bizony építeni kell a napelemeket. Ezt ne ilyen csálén, ha már egyszer. Mert hogy az energia az bizony egy komoly dolog, azt mondja, hogy igen, erre lehet forgatni. Minden játékban máshogy lehet forgatni az egyes objektumokat. Építsünk belőle úgy rögtön 3-at, sőt, akár 5 is elmegy, legyen bőven energiánk. Ebből egy kicsit sokat kell építeni, különösen az elején. No, és akkor egyébként itt vannak majd különböző romok, hát tulajdonképpen ez az, amit a meteorit teljesen elpusztított, és ezeket lehet majd kitermelni, de csak akkor, hogyha a szükséges technológiát, a salvage-et felfedeztük. A technológia majd egy következő kör lesz. Ugye, mivel, ha jól látom, ehhez is igen, beton kell, ezért most kicsit kevesebb betont termelünk, de ez nem baj, mert legalább több lesz az energy. Legalábbis ebben reménykedek. Igen, most pont 0 szaldósak vagyunk. A probléma az, hogy mindjárt be fog sötétedni, és akkor abból kell élnünk, ami van. Azt nézem, nem kell ezt nekünk összekötni. Hát én azért lehet, hogy összekötném. Aha. Azt nem tudom, hogy itt ezt miért nem tudom összekötni, de így most már működik. Aha, itt is van. Itt is van, megoldottuk, mert most már plusz 69-ben vagyunk. Na ez nagyon-nagyon jó. Fura föl fogjuk tölteni az összes akkumulátort, és szerintem ezekből akár majd még lehetne is tolni egy párat, csak ehhez is beton kell. Itt jelzi, hogy a drónok éppen napoznak. De most nem annyira tudok ezzel mit csinálni, ha csak nem azt, hogy gyertek még ide. Ez az excavation mód, ezzel lehet beízítani őket, hogy termeljenek. És egyébként egyrésztről, hogy így az egéret lehet mozogni, illetve a nyilakkal. Amit szintén szeretek használni. Na, pörögjünk fölfele, mert ebből nem lesz énekes halott. Gyorsan legyen meg ez a 30 beton. A játéknak a zenéje is nagyon kellemes, kicsit futurisztikus, de azért érződik rajta ez a, hát nem azt mondom, hogy disco feeling, de valami hasonló. Menjünk végig azért addig gyorsan a játék kezelő felületé, hogy ne unatkozzunk, tehát itt látható tulajdonképpen ez a pénzünk, de inkább a fémnek, nemes fémnek mondanám. Majd ugye itt látható az akkumulátornak a töltöttsége. Most, hogy már elkezdett elmenni a nap, illetve nem süt rá a holdra, így egyre kevesebb lesz ez. Lehet, hogy majd egy időben teljesen ki is fogy az energia, bár mindent megtettem azért, hogy ez ne így legyen. Itt látható majd, amikor vizet, illetve oxigént tudunk termelni, itt láthatók a drónok, különbözőféle drónok vannak, egyelőre az építőt, illetve a bányászdrónt ismertük meg, itt láthatók az emberek, amikor majd még lesznek, lehet, hogy ma még nem lesznek, mert ez még sok idő, és itt láthatóak majd a különböző technológiai pontok, amiket az egyre profibb technológiákra lehet majd elkölteni. Úgyhogy viszonylag egyébként ez a része egyszerű,
Itt pedig, amit eddig megismertünk, itt tudunk építkezni, rengeteg fajta épület van. Egyébként itt tudunk majd kommunikálni másokkal, elsősorban a földlakókkal, illetve az excavation módot ismertük még meg, ami pedig azt jelenti, hogy ki tudjuk termelni a különböző nyersanyagokat. No, eljött az idő, hogy akkor kutatásfejlesztésbe belemenjünk. Mit is mondott ő, hogy ezt a Regolith pressinget kell nekünk kifejleszteni? Remélem ezt mondta. Igen, szerintem ezt mondta. Regolith pressing. Hol vagy te? Extractor, nem? Igen. Ezt kell nekünk kifejleszteni, és ez 1,3 nap lesz majd. Mire kifejlesztük? Regolith Extractor. Ezeket kell majd ráépíteni ezekre a szilikon vénákra, hát tulajdonképpen a szilikon forrásokra, és akkor onnantól kezdve már nem kell így keringenie a drónoknak, mint fingafürdőben, hogy ezeket elhozzák, hanem már mi is fogjuk tudni majd ezt működtetni. Egyszerűbb lesz a történet. És ezt is be kell kötni, mint hogy egyébként mindent be kell kötni a hálózatba. Most jelezte, hogy energy shortage van, láthatjuk, hogy tök sötét minden, úgyhogy most addig szépen várakozunk, de sikerült ezt kifejleszteni, és akkor jöhet az extractor, amit meg fogunk építeni. Ez itt a mining and refiningnál lesz, és ide tudjuk majd ezt akkor. Igen, egyrésztről ide a szilikon részre is kell építeni, de csak oda tudunk, ahol megengedi, tehát ahol nincsenek drónok. Na most itt szépen gyorsan összeadják, mi kell hozzá. Kell hozzá beton, különböző komponensek, acél, illetve mikroáramkörök. Hát ez szerintem ez így akkor oké lesz. Na most egyébként ez valóban egy olyan dolog, ami miatt a játék nehezen streamelhető, illetve néha még bosszantó, hogy időközönként bizony hajlamosak ezek a drónocskák leállni. Hiába építesz elegendő energiaforrás, lehet, hogy a későbbiekben ez megváltozik, de különösen a játék korai szakaszában itt azért picikét várni kell, amíg újra ki nem világosodik, és újra föl nem töltődnek ezek a drónok. Ez egy picit idegesítő része a játéknak, de egyebekben viszont annyira jól összerakott az egész, hogy ezt meg is tudom bocsájtani. Most itt ezt azért építik, de látszik, hogy már ki van fogyva az energiájuk, pestiesen szólva. Közben akkor csináljuk az egyéb dolgokat, válasszunk például technológiát. Több különböző technológia van, és tényleg rengeteg, tehát vannak ugye az alaptechnológiák, itt mindig látszik az, hogy milyen fajta pontok kellenek hozzá, tehát a kék, zöld, sárga. Ezt egyébként én szerintem, most az a durva egyébként, hogy megvan nekem ez a játék, ráskubizok gyorsan a Steamemre, hogy lássam. Infraspace, igen. Így hívják a játékot, Infraspace. Ott volt ez a rendszer, hogy különböző pontok által lehetett ezeket felfejleszteni. Tehát vannak az alaptechnológiák, a mérnöki technológiák, illetve később majd a social, vagyis azon társadalmi technológiák, amelyek az embereknek kellenek majd. Hát van nekünk 140 narancssárga pontunk, úgyhogy nagyon más nem tudunk, mint mérnöki technológiát fejleszteni. Ez a 140, ez naponként fog jönni, tehát ennyi lesz a növekmény. Szerintem, én talán azt hiszem, hogy ez a Regolith Refinery, vagyis a finomító az, ami nekünk majd kelleni fog. Lassan-lassan kivilágosodik. Annyit még tegyünk meg, hogy ütemesen tudjunk haladni, hogy ezt itt bekötjük. Igen, pont összeért. Mert ugye különböző ilyen elektromos pylonok vannak, ide mondjuk nem is kéne, hogy pylon, ez nem kell. Takarékosan
csináljuk ezt a cuccot, tehát különböző ilyen electronic pylonok vannak, és így lehet akkor összekötni az egészet. Igen, közben sikerült kifejleszteni ezeket a regolith refinery-ket, választunk egy újabb technológiát. Az elején eléggé gyorsan megy, ez az ore detector, ez jó lesz, majd ezzel tudjuk felfedezni a különböző egyéb dolgokat. Na most azon gondolkozom, hogy mi lenne, hogyha ide építenénk egy charging station. Ez nem lenne olyan drága, viszont akkor föl tudnánk tölteni a drónokat itt is. És akkor nem kéne, hogy fölmenjenek. Mert most az a probléma, hogy föl kell, hogy menjenek, és az nyilván időt vesz el. Amit itt lehet látni, ez az, hogy hány irányból lehet bekötni a pylonokat, vagyis hány irányból lehet bekötni az elektromos áramot, 4 a maximum. Oké, most még nem kerestünk semmi pénzt, de ez majd a későbbiekben be fog változni. Érdekes megoldás ez egyébként, hogy rögtön le vagyunk küldve a föld alá, de hát nyilván a profit az első, az emberek csak utána jöhetnek, szóval ez most egy másfajta szemlélet, mint amit tapasztalhattatok a Surviving Marsba, de én azt gondolom egyébként, hogy nagyon jól működik, tehát aki a Surviving Marsot kedveli, az ezt a játékot is fogja kedvelni, nekem van egy olyan érzésem. Következő lenne a feladat, egy ilyen regolith üzemet építeni, és ezt jó helyre kéne megépíteni, mert hogy ehhez fognak majd kapcsolódni a szállító szalagok. Még azon is gondolkodnék, hogy esetleg ezt valahova máshová tegyük el. Na most már nem fogom máshová eltenni, aztán lehet, hogy majd úgy megbánom, mint a kutya, amelyik hetet kölykedzik. Igen, 2 ilyen regolith refinery-t kell rögtön építeni. Itt fog bejönni majd a vas, illetve a szilikon is. Akkor megpróbáljuk ezt így lerakni. Ez eléggé kulcsfontosságú, hogy hogyan rakjuk le ezeket, de ezek nem merevek, itt majd lehet valamit alkotni. Tehát például, hogyha akarom, akkor azt mondom a drónoknak, hogy tessék nekem ezt itt kifúrni, és előbb-utóbb kifúrják. De mondjuk ez előbb-utóbb, tehát azért az a tapasztalatom, hogy nem olyan nagyon könnyen megy ez a történet. Közben még egyet kifejlesztettek, igen, jöhetnek a conveyor beltek, vagyis a szállítószalagok. És akkor ezzel majd nagyon jó kis rendszereket lehet létrehozni. Tehát, hogy itt lehet ezt megváltoztatni, ki lehet választani, ez itt nem kell, hogy ennyire pörögjön, azért ráérünk. Itt mit termelünk ki? Itt termeljük ki a regolitot, és itt is a regolitot, de itt szilikont, itt meg vasat. Jó, akkor egy részről itt a vas, és itt a szilikon. És akkor innentől kezdve fogjuk tudni majd ezt működtetni. Na most ugye ez úgy néz ki, hogy most kaptunk pontot, tehát a kéreg adott, azt hiszem a kéreg az maga a vállalkozás egyébként, ami ezt az egészet föntartja, úgyhogy most kaptunk 60 darab alaptudományos pontot, ez kell az alaptudományok kifejlesztéséhez, 60 darab mérnöki tudományos pontot és 60 darab szociális. Ez a szociális, ez mindig nehéz, mert a szociális az társadalmi, igazából az, ami az emberekhez kell, majd, és mindezt úgy, hogy 90 napon keresztül, tehát összesen 5400 pontot fogunk majd kapni, úgyhogy most már ezeket is el tudjuk költeni. Nézzük bele, mondjuk, ez nekem nagyon-nagyon tetszik ez, hogy automatán meg tudják magukat javítani a drónok. Mindezt lehet automatára állítani méghozzá úgy, hogy összekötjük egy ilyen conveyor belttel. Na igen, ezt nagyon szoktam szeretni. Idézőjelben, várjál, itt.
Ezt még ott úgy pont össze tudjuk kötni. És akkor onnantól kezdve, ha ezt így össze tudjuk kötni, akkor tudjuk automatává tenni a munkaműveletet. Hogy nem költjük el a science pointjainkat. Innentől kezdve egyébként már fölgyorsulnak a dolgok, úgyhogy érdemes ezeket mind elkölteni. Mondjuk ez a hard rock drilling, ez jó lesz. Közben ezt ki kell javítani, menjetek oda, javítsátok ki. És akkor még, amit itt meg tudunk tenni, hogy itt is összekötjük. Elvileg, aha. Csak ahogy azt Móriczka elképzeli. Igen, így. Így. Itt közben beletett egy ilyen kis valami, de ez így nem lesz jó. Ez így rögtön nem lesz jó, ez így nagyon nem lesz jó. Mert ezt nem így kell. Hanem meg kell nézni, hogy hol megy bele ez a történet. Tehát akkor most ezt így szépen ledózeroljuk. Igen, ettől féltem, hogy ezt múltkor sem sikerült olyan nagyon jól összekötni. Talán most így. Igen. Igen, és akkor ez még nem elég, tehát az a lényeg, hogy itt a bemenet, ide jön be a nyersanyag, itt lesz a kimenet, ide jön mondjuk így a félkész termék, és akkor ezt össze kell még kötni a smelting furnace-szel, amely smelting furnace, vagyis olvasztó műhely, az olvasztó műhely pedig itt található. Tehát akkor fogom, itt jön a kimenet, és akkor elvileg, mindjárt meglátjuk, hogy ez úgy menni fog-e. Most persze ez itt azért nem jó, erre utólag jöttem rá, mert hogy én a szénnel kötöttem össze, a szénkimenettel kötöttem össze a szállító szalagot, már pedig itt a szilikon kimenettel kellett volna összekötni. Erre nagyon kell figyelni, hogy hol van a kimenet, és utána jöttem rá, hogy nagyon fontos az, hogy a megfelelő kimenettel kössük össze, a másiknál már viszont sikerülni fog. Elvileg itt már jó, ami jön. Bemenet, kimenet, iron oxid, és akkor ebből lesz majd az acél. Jó, ez egyszer már megvan. Annyi a baj, hogy most csak azért nem termelődik, mert rengeteg mindent, tehát hogy eleve is már termeltünk acélt. Ugye ez akkor úgy nézett ki, hogy innét ide szállították, innét pedig ide a drónok. Most viszont azt kéne nekünk megnézni, hogyha jól látom, ez szilikon oxid, de valami miatt ez itt még nem jó. Igen, ilyenkor leromboljuk. Pedig elvileg ennek jónak kell lennie, na még egy próba. Tehát... Aha, igen, mert nem mindegy az ám, hogy milyen nyersanyag jön ki. Tehát itt például a szilikonoxidnak kell, hogy kijöjjön, nem ennek a slag nevezetűnek, így akkor most ezt sikerült összekötni. Most még elköltünk pár tudománypontot, igazából mindegy, hogy melyiket. Elkezdem így mindent kifejleszgetni. Előre 5-öt meg lehet mondani. A következő feladat az az lesz, hogy építsük meg a orrdetektort, vagyis az, ami majd a fémkeresésben fog segíteni, hiszen azért vagyunk itt, hogy fémeket termeljünk. Na most én azért lehet, hogy építenék egy ilyen tárolót előbb, és akkor ezt itt össze is lehet majd kötni. Ez a bulk storage, na most ez egy jó kérdés, hogy mit lehet benne tárolni, illetve van a general storage. Jó, a bulk storage-ban lehet tárolni a különböző nyersanyagokat, tehát tömegárukat, ugye benne is van a nevébe, a general storage-ban pedig azokat az
árukat, amelyek már ilyen készek, tehát szerintem például igen, az acél is, meg ez a szilikon is, mint úgymond kész áru, hát még ez is csak építő anyag, de ezeket is ott tudjuk tárolni. Na akkor jöhet az ore detektor. Ez egy olyan játék, ahol lépésről lépésre kell gyakorlatilag mindenre rájönni. Aki szereti ezt a műfajt, annak kifejezetten ajánlott. Jó. És ez meg tulajdonképpen egy ökölszabály lehet, soha ne felejtsünk el semmit sem bekötni. Itt pedig, hogyha akarjuk, akkor a különböző tömegárukat tudjuk tárolni, például mondjuk, hogyha itt már ez megtelt, mint a déli busz, akkor ezeket tudjuk majd tárolni. Igazából azért jó, hogy ezek itt vannak, mert ennek következtében, ha esetleg mondjuk a felszínen megint lenne valami meteorit, aminek nem annyira örülnék, de elképzelhető, akkor ez itt biztonságban van. Következő feladat, hogy a titánium forrást azt megtaláljuk. Ezt úgy fogjuk tudni megtalálni, hogy megvárjuk, míg föltöltődik az akkumulátor, és onnantól kezdve megpróbálunk valahova célozni, ahol a titánium forrás található. Ez az egyik feladat, ez ami a föld alatt játszódik. Ami pedig a föld felett, hogy végre építsünk egy ilyen leszálló platformot, ami azt jelenti, hogy kinyílik a világ, és onnantól kezdve már majd tudunk kereskedni is. Próbáljuk meg mondjuk így erre kilőni a dolgokat, és sikerült is, megvan a titánium forrás. Na most nekem egy dologra lenne szükségem, hogyha itt van a titánium forrás, ez jó messze van, akkor az nagyon-nagyon jó lenne, hogyha sikerülne ezeket kitermelni. Most azt nézem, hogy ugye itt ezeket csak mining módra lehet átállítani, mert nekem az kéne, hogy ezt itt, drágák, ezt itt. Ha benyomom az altot, akkor ezt lehet magas prioritássá tenni. Mert itt már egyébként víz is van. Jó. Mert akkor az lenne a jó, hogyha ide tudnám építeni a komponens gyárat, meg ezt a rolling millt is, mert majd ez lesz a titániumból. De ez majd csak akkor később. Most menjünk ide föl, itt vannak a drónocskák, és akkor építsünk blending platformot. Ezt még ki kell fejleszteni. Megnézzük, hogy hol található, itt a Fundamentalnál. Jó, akkor szerintem az lesz, hogy minden mást skippelünk, és akkor így fogunk tudni majd erről gondolkodni. Az 5 nap az már nem olyan komoly, különösen ezen a sebességi fokozaton. Meg ami nekem még majd kéne, hogy valami hatékonyabb energiaforrás, ez a rolling mill, ez mindenképpen kelleni fog, meg majd a komponensgyár is, tehát akkor ez lesz a következő, és ami még kéne, hogy ez megnöveli a kitermelési sebességét a drónoknak, és ez kell nekünk, mert ez a drilling speed lesz az, ami majd segíthet abban, hogy ki tudjuk fúrni az üres részeket. Ezzel tudunk majd vizet szerezni, a jégből is, tehát nem csak sima jégforrások lesznek, hanem vizet is tudunk szerezni, ezek pedig már az első embereknek való házak lesznek. Gyakorlatilag a kapcsolatot jelentik a külvilággal, ezek pedig már majd az embereknek fognak kelleni. Itt látható, hogy mennyi fajta nyersanyagunk van. Ezek még most ilyen alapnyersanyagok egyelőre. Amit még én meg akarok keresni, hogy hol van a salvage technológia, az egy eléggé fontos dolog lenne, mert onnantól kezdve tudjuk majd
termelni ezeket a dolgokat. Szerintem akkor jöhet utána ez, utána jöhet a cargo drone, ami már majd tud nagyobb terheket is szállítani, és akkor utána jöhet a recycling. Onnantól kezdve a recycling technológiával már majd ezekhez a nyersanyagokhoz is hozzá tudunk férni, amit a meteorit itt hagyott nekünk. Most a landing platformot komolyan a leghátulra tettem, pedig azt kéne legelőször, na. És akkor különböző fejlesztések vannak, tehát itt például a drónokat lehet egészen végig fejleszteni, és hát elég hosszú a lista. Mind a 3 esetben. Van olyan technológia, amit még nem is látunk. És akkor, hogyha megvan ez a landing platform, akkor ezt elkezdjük építeni, ez természetesen itt a felszínen. Onnantól kezdve tudunk majd hozzáférni a kereskedelemhez is. Itt ez most megtelt, ezzel vagy foglalkozunk, vagy nem. Ha foglalkozunk vele, akkor annyit tudunk tenni, hogy építünk még egy raktárat. És akkor innentől kezdve ezt behordják. Hát ez a része lehet, hogy egy kicsit túlságosan gyorsan zajlik a termelés, de minden esetre eléggé meg tudnak akadni ezek a termelési láncok, szóval erre azért célszerű majd figyelni. Meg ez a wasting science point, ez sem olyan nagyon finom. Ez azt jelenti, hogy pazaroljuk a tudományos pontokat. Ez az, ami majd már elektronikus cuccokat, komponenseket, illetve fémeket is képes lesz majd tárolni. Jó, innentől kezdve pedig ez termelődik. Itt, hogyha akarjuk, ezt ki tudjuk jelölni, ha akarjuk, akkor tudunk szilikonoxidot tárolni például ebben. Olyan nagyon nagy jelentősége nincsen, de egyébként ezt is össze lehetne kötni. Közben sikerült elérni azt a pontot, hogy akkor most már mindjárt tudunk landing platformot építeni. 96, 97, pörgetem, mint állat. És van, itt is van logistic landing platform sík részre, és rögtön gondoskodjunk arról is, hogy majd ezt lehet, hogy nem kell bekötni. Meglátjuk, minden esetre ide hordják a cuccokat. Ezért érdemes egyébként tárolni a cuccokat, illetve több tárolót építeni, lehetőleg inkább a föld alatt, mert azt a meteorit nem tudja elérni, mint a föld felszín alatt. Földfelszínről beszélek, de holdfelszín az igazából. Most ugye lehet látni, hogy annak ellenére, hogy még volt ilyen betonunk, még így is kifogyott. Director, a lot of industrial and scientific facilities on the moon have been severely damaged and remain incommunicado. Na, vajon találunk-e túlélőket a katasztrófa után? Build a repeater. Repeater. Surface only, és ezt is ki kell fejleszteni. Akkor nézzük, hogy tudom ezt kifejleszteni. Itt is van, jó. 110 nap. Szivatsz? Akkor legyen ez most a repeater. Most teljesen kifogyott a beton. Ez itt miért nem működik? Ja, azért nem működik, mert hogy nincsen regolit, és regolit pedig azért nincsen, mert hogy mindent innét kitermelünk. Aha. Jó. Akkor a következő lesz. Meg lehet azt csinálni, hogy azt mondjuk, hogy blokkoljuk ezt a dolgot. Innentől kezdve nem jön ide több szilikon, és akkor lehet, hogy viszont ide lehetne varázsolni valamit. Vagy még azt is lehet, hogy ugye a conveyor belt az neki is megépíthető. Megépítjük, és azt mondom, hogy ezt itt lezárom ügyesen, két oldalról mehet be a cucc, és akkor így elvileg már még
több ilyen regolit fog jönni. A regolit az alap nyersanyag, és ez lehet acél, szilícium és így tovább. De nem egy egyszerű, tehát idő kell, amíg az ember ezt megérti. Az a lényeg, hogy innentől kezdve hozzá tudunk férni az online kereskedelemhez. Nem csak eladni tudunk, hanem venni is. Tehát, hogyha valamiből hiányunk van, akkor vehetünk, ha valamiből pedig többletünk van, akkor eladhatunk. Itt láthatóak, hogy milyen nyersanyag, ezen talán sok minden nem kell magyarázni, és értelemszerűen minél inkább feldolgozottabb az adott nyersanyag, annál több ilyen pénzt kaphatunk érte. Hát ezt pénznek fogom nevezni. Ez egy lehetőség, hogyha valamiből mondjuk sok van. Most egyébként azt látom, hogy leginkább nyersanyagokból van sok, az olyan nagyon nem érdemes még eladni. Hát fejlesszük ezt a Living Quarter-t is, de ezzel a repeaterrel el leszünk egy darabig, mire ezt ki tudjuk fejleszteni. És itt meg minden megtelt. Jó, akkor még egy raktár. Abból baj nem lehet. És ráadásul most már van ilyen nagyobb raktárunk is. Electronic Components Metal General Storage, eddig a General Storage építettünk, ez csak a fémeknek, ez csak a komponenseknek, illetve ez csak az elektronikus cuccoknak lesz jó. Ide. Igen, itt azt látom, hogy lehet a hatékonyságát ezeknek növelni. Például az Extractornek is jó, de ez akkor ezek szerint bejött, mert a szilikon, ide beton is fér, acél is, és elég sok acél, meg majd titán, meg alumínium is. Akkor így most már zavartalan a termelés. Na most az a kérdés, hogy ezt a komponens gyárat vajon meg tudom-e ide építeni? Egyébként amúgy lehetne. Akkor építsük meg ide. Most jobb ötletem nincsen, mert oda nem férek el, viszont így akkor megépítjük ide. Itt viszont elférek. Csak ha jön a meteorit, majd nem lesz túl finom. Akkor majd drónok behordják kézzel. És itt van még ez a rolling mill is. Na most igen, tehát ezt meg kell nézni, hogy hogyan raktuk le a komponensgyárat. Ugye ezt úgy raktam le, hogy ami itt ez a kettő fele, ide kell majd az acélt, illetve a titán ötvözetet behozni, és így lehet komponens csinálni, és akkor itt lesz, ezt így kell a rolling millt működtetni. Én szerintem egyébként majd még jó lesz itt nekünk, hogyha fölépítünk pár napelemet. Akkor ezt most fönt építettük, meg jobb lett volna lent, mert akkor minden kéznél lett volna. Így a drónok elég sokat fognak futkosni, de majd a későbbiekben valahogy megoldjuk. Még tolni lehet ezeket a napelemeket bőszen. Elég sokat is nyugodtan. Minél több energiánk van, annál jobb. És kétszeresére növelem az akkumulátorokat is. Na, mi kell neked még? Ja, hogy... De édes. Tehát ehhez már kell a titánium, amivel még nem rendelkezünk, de semmi probléma nincsen, mert azt viszont be tudom rendelni. Az más kérdés, hogy baromi drága lesz, bár annyira nem drága, jó? Berendelünk belőlük mondjuk egy 30-at, és elvileg mindjárt érkezni fog, itt látható, a kis hajó, az űrhajó, ami majd hozza ezeket a titánium rudakat. Közben bőszen építgetik az áramforrást is, meg az akkumulátorokat is, és ezeket is mind itt össze kell kötögetni. Ez szerintem egy kevésbé jó része a játéknak, de hát nem lehet azt elvárni egy alapvetően fizikára, mechanikára, űrkutatásra épülő játéktól, hogy
olyan legyen, mint mondjuk a City Skylines 2, hogy teljesen automatikus legyen az egész áramtovábbítás. Ez is úgy működik egyébként, mint az Infraspace nevezetű játékban. Ebből adódik, hogy a fejlesztők azok nyilván egymástól is inspirálódnak. Itt ez nem teljesen jól van, így lesz jól. És akkor így minden mindennel össze van kötve. Igen, megvan a komponensgyár. Közben elvileg már meg kellett, hogy érkezzen a titánium is. Van cargo pod ready, na végre. Na, szóval ilyen cargo padokat kapunk, ilyen kis kapszulákat, és akkor szépen ezeket itt le lehet dobni. Puty! Itt van, megérkezett, drónok harca, kirajzik, és akkor szépen fölépítik nekünk ezt a csodálatos épületet. Tehát ide jön majd a titánium rúd, és ebből készítelek majd titánium ötvözetet. Most még nem termelünk titánium rudat, ez megtévesztő, hanem amit nekünk a cargo pod hozott, ez a kapszula hozott, azt használják el. Viszont legalább lesz belőle ötvözet. Emberek veszélyben a Földön, tehát hogy vagy a saját bázisunk emberkéjét fejleszgetjük, vagy azt mondjuk, hogy inkább a föld lakókat segítjük a föld lakókat. Segítsük a föld lakókat, mert ezzel 100 000 pénzt kaptunk, ami nagyon is ránk fért. Viszont megjegyzem, hogy itt, igen, erre fontos lenne, hogy tudjuk termelni tudománypontokat, a kék tudománypontokat, de most csak a narancssárgát termeljük, nem baj, akkor újra tervezés, akkor a narancssárga pontokat kezdjük el használni, mert most csak azt tudjuk. Ezzel el lesznek egy darabig. Küldenek nekünk egy ilyen rovert. Hello. Itt a mi roverünk. És akkor ezzel lehet majd közlekedni, illetve fölkutatni a túlélőket. Leave the base, ez az első, hogy szépen hagyja el a bázis, menjen ki a külvilágba, ami praktikusan ugyanúgy a hold felszínét fogja jelenteni. Váltsunk át a globális térképre, és ezt kéne itt felfedezni. Itt egyébként a rover akár ilyen rejtett objektumokat is föl tud fedezni, de még mielőtt ide mennénk, azelőtt úgy tűnik, hogy hozzáférünk az első szerződéshez, ami nagyon-nagyon jó. Az első szerződés az 100 darab ilyen pontot fog nekünk adni, és 20 000 pénzt. Ez úgy fog kinézni, hogy különböző lehetőségek vannak. Az, hogy teljesítsük ezt, hogy 25 darab ilyen titánium ötvözetet szállítsunk le, titánium lapot, arra korlátlan időnk van, itt ebben az esetben. De ha 60 napon, illetve ha 59 napon belül leszállítjuk, akkor egyéb bónuszokat is fogunk kapni. Tehát, hogyha sikerül ezt leszállítani, bármikor, akkor 20 000 kredit, akkor most így fogom mondani a pénzt, hogy kredit, 400 azzal növeli a kapcsolatokat, és 0,2-vel a reputációkat. De ha 60 napon belül sikerül leszállítani, akkor 30 000 kredit, 600-zal növeli a kapcsolatot, és 3-mal növeli a reputációnkat. Ugye ebből most nekünk 11-ünk van, tehát még termelnünk kell.
Ahhoz pedig, hogy termelni tudjunk, ahhoz pedig akkor még be kell rendelnem titánium lapokat. Pontosabban a titánium rudat. Jó. Akkor titánium rud. Hogy ezt tudjuk teljesíteni, hogy berendelek belőle. Hát igazából akár ennyit is lehet, mert még így is megéri. És itt tudjuk majd teljesíteni a különböző megrendeléseket. Ezek azért is fontosak lesznek, mert ezek tudományos pontot is adhatnak. Igen. Ezeket már el lehet küldeni, és a többit majd elküldöm később. Itt meg lehet változtatni a landing platformot, vagy a kapszulát is, de nincsen jelentősége. És amúgy is áram hiányunk van. Nézzük akkor ezt a jó gyereket. Menjél ide. Itt található ez a repeater. Csak ugye ezt majd csak úgy tudom beállítani, hogyha van repeateröm. Na, az meg még nem most lesz. Félig már kifejlesztették. Akkor kéne ilyen kék tudománypontot valahonnét szerezni. Na, megjöttek a titánium rudak. Lesz belőlük finom titánium ötvözet, és akkor szerintem még a 30 napon, illetve a 60 napon belül tudjuk majd ezeket teljesíteni. Igen, ezt kéne. Ezt a kékséget tolni. Jó, közben már jönnek a titánium lapok. Ja igen, azért fogynak el, meg közben ezek hordják be, ezek a jó gyerekek a cuccot maguktól. És meg is vagyunk. Most megjött a cargo pod, itt hordják be. 14 kell nekünk még, mert 11-et már leszállítottunk. Itt hordják be a titánium rudakat, illetve az acélt, és ebből gyártanak komponenseket. És ezt majd lehet turbózni, a gyárnak a hatékonyságát, hogyha már lesznek majd emberek. Most meg vagyunk, igen. Nagyon jó, az első szerződést sikerült teljesíteni. Kapunk egy újabb szerződést, ez egy sürgős szerződés. Szilikont kell szállítani, hát ez pont meg is van. 260 szilikonunk van, úgyhogy abból 75-öt játszva leszállítunk. Hát ha kapunk kék tudománypontot is. Mit kapunk cserébe érte? Meg se néztem. Igen, 60 darab. Hát 60 az annyi, mint halottnak a csók, de legalább valami. Aztán majd kiderül, hogy folyamatosan kapjuk ezt a 60-at, vagy egyszerre. Most viszont akkor pörgessük, mert amúgy is vak sötét van. És akkor szállítsuk le az araboknak a megfelelő szilikon mennyiséget. Send a rover to examine the repeater. Oké. Hát én oda tudom küldeni a rovert, most gyakorlatilag ott is van, de amíg nincsen repeater, addig szerintem sok mindent nem tudok vele kezdeni, de aztán lehet, hogy így is föl tudja kutatni. Valamit sikerült földeríteni. Hoppá, hoppá. Itt egy rovert sikerült felfedezni, ez valamilyen nagyon más rover, mint az eddigiek, mindjárt kiderül, hogy milyen rover. Kell hozzá komponensek, meg szilikon. We'll report the data we found after retrieving the surviving resources. Crest doesn't necessarily need to know they existed. Mit is csináljuk? Hát szerintem én inkább magamnak gyűjteném be ezeket. Tehát, oké, tehát két lehetőségünk van. Vagy az, hogy feljavítjuk ezt a teherszállító rovert, és begyűjtjük a
nyersanyagokat, vagy hogy a Crustnak, vagyis a cégnek jelentést teszünk ezekről a nyersanyagokról. Ez nehéz. Igen, itt van, hogy a kéregnek, a cégnek nem feltétlenül muszáj arról tudnia, hogy ezek megvannak. Na jól van. Akkor a cég az nem feltétlenül fog erről tudni, hanem mi ezt így megcsináljuk. És közben már új megbízásunk is van, nagyon jó. Ez meg 120 acélt szeretne. Na ezért érdemes tartalékolni, mert hogyha most nem tartalékoltuk volna, akkor megakadt volna a termelés, és hogyha megakad a termelés, utána akkor várni kell megint. Tehát érdemes minél nagyobb tartalékot fölhalmozni, és most már lassan odáig is el fogunk jutni, hogy ezeket is ki tudjuk nyerni, ami nagyon-nagyon jó lesz, hogy ez a salvage technológiát kell majd fölfedezni. Na, most kevesebb leállás van, mint amikor először próbálkoztam. Bár azért a drónok már kezdenek kimerülni, de 6 nap és megint világos lesz. Jó. Hú, ez nagyon jó, 24 000 pontot kapunk, na ezzel már meg lesz ez a repeater végre. Előbbre is pörgettem, 56 nap. Hol van ez a salvage technológia? Másik problémám, amikor ennyi technológia van, hogy mindig elveszek benne. Nem tudom, hogy ti ezzel hogy vagytok, de én nekem mindig sikerül ebben elveszni, hogy akkor most merre, meddig, egyiket kifejlesztem, aztán átírom, aztán megint nem jó, és így tovább. Most például ezt a salvage technológiát nem találom, pedig erre eléggé szükség lenne, mert az komolyan megoldaná nyersanyag problémákat. Itt a recycling, jó. Tehát akkor itt van az a cargo drone, és akkor ezeket így már mind félig kifejlesztettük, akkor most megjegyeztem, hogy a cargo drone kell utána kifejleszteni, bár most ugye kaptunk egy cargo drone, és utána jöhet a recycling technológia. És most szépen el fogják nekünk küldeni a Malachitnak. Közben ezt megkaptuk, tele vagyunk pénzzel. Most már úgy tűnik, hogy kék tudományponttal is. És amit ő tudni fog, az az áruknak a szállítása, de nyilván majd másfajta expedíciókra is lehet őkelmét használni. A repeatert kéne megcsinálni, illetve ezt a krízis kontraktet, szilikont, illetve betont kell hozzá előállítani. Nézzük meg, hogy miből mennyink van. Úgy tűnik egyébként, hogy majdnem mindent le tudunk szállítani, a szilikont az fullba, nem, a szilikont se fullba, mert 35 hiányzik, nem, bocs, tehát ez már levonta, tehát a szilikont fullba le tudjuk szállítani, a betont pedig még nem teljesen. Akkor ez azt jelenti, hogy jó lenne itt a betont alant előállítani, és akkor ehhez pedig az kéne, hogy 143 szilikonunk van, hogy kéne még, hogy jöjjön még, de úgy tűnik, hogy azért ezt állítják elő, sőt, hát igazából ez a pressing modul, ez olyan sebességgel kapja a regolitot, hogy föl se bírja dolgozni. Oké, akkor erre majd ki kell találni valami technológiát, ami felfejlesztik. Közben újból világos, és újból tudjuk majd ezt teljesíteni. Tehát a repeatert azt azért kell építeni, hogy a cargo truck, vagyis ez oda tudjon menni, és föl tudja kapni ezeket a nyersanyagokat. Gyere, 589 méterre van, és elvileg itt akkor vannak nyersanyagok. Hogy ezeket mind fölveszed. Jó, szerintem akkor ez így lesz jó, hogy ezeket a nyersanyagokat lehet ebből a repeaterből fölszedni, és hát talán akkor utána már ide el tudom küldeni ezt a rovert.
Gyakorlatilag egyébként ez is hasonlóan működik, mint a Surviving Marsban, csak itt nem aszteroidákat fedezünk föl, meg nem a Mars felszínén belül fedezünk föl, hanem a Hold felszínen belül. Itt volt bennem némi bizonytalanság, mert ugye mi is tudunk ilyen repeatert építeni, sőt, hát most azon ügyködöm, hogy azt kifejlesszük. Itt van, igen. A repeater pedig magyarul azt jelenti, hogy jelerősítő, tehát ez arra fog kelleni, hogy kapcsolatot tudjunk teremteni a segítségével a különböző műholdakkal, illetve a hold körül található egyéb jelerősítőkkel. Igen fontos épület egyébként. Már 72%-on van, úgyhogy most már csak kifejlesztjük, és szerintem utána akár már jöhet ez a salvage, amit mondtam, illetve először a cargo drone, nyilván, és akkor utána a salvage. 83 napunk van még leszállítani a cuccokat. Miért nem jönnek gyorsabban a betonok? Hogy állunk betonból, gyerekek? Úgy tűnik, hogy sikerült valamit elérni, de itt van, hogy nekünk is kéne repeatert építeni. Jó, jöhetnek a kapszulák. Alice, we're done. The resources are already in the truck. It's time to report back to Crust. És akkor jelentünk a Crustnak. És ezt is sikerült megoldani. Akkor ezt kellett, hogy be kellett gyűjteni ebből a kommunikációs helyszínről ezt a dolgot, viszont most már mi is mindjárt tudunk építeni a repeatert. All right, we need to get in touch with Hope 2 and prepare to receive the expedition operators. Well, Crust never gives us a simple task. Hogy a Crust az soha nem ad egyszerű feladatokat, hát azt vettem észre. Jó, most az a feladat, hogy a rovert azt a cargo terminálhoz kell küldeni. Fú, ez tele van anyaggal. Hát ezt igazából magamnak tartanám meg úgy legszívesebben. De jó van. De igazából csak oda kell menni. Közben 30 komponens le kéne szállítani. Ennek meg kifogyott az eleme. Az akármi csodája. Egyre több ilyen feladat van, mindenki belőlünk él kvázi. Már egyébként persze azt is meg lehet csinálni, hogyha valami nyersanyagod nagyon nincsen, mint például most a komponens, akkor begyűjtöd, akkor mondjuk berendeled, vagy a nyersanyagot, vagy magát a cuccot. Mondjuk most szerintem ezekből a titánlapokból simán lehetne még rendelni, mert ezekből nincsen. Titán csövekből. Az sem teszi egyszerűvé a helyzetet, hogy elég sok ilyen bonyolult megnevezés van, szóval ebből így berendelek egy ilyen 221-et. Lehet, hogy addig ezt le is kapcsolom, és azért kapcsolom le, hogy akkor csak komponenseket gyártsunk. Most a titánlapok ráérnek. Mert hogy 67 napunk van teljesíteni ezt a küldetést, 99 és 100%. Sikerült a repeater technológiát kifejleszteni. Nem volt egy egyszerű szülés, és ehhez is komponens kell, beton, acél, anyám kínja, minden lótüdő, meg még ilyen mikrocircuit is, viszont ilyen szép nagy dologról van szó, ami persze természetesen zabálni fogja az áramot, na azt mondanom sem kell. De hát muszáj lesz megépíteni. Ez van, nincs mese. Viszont a nyersanyagokat majd akkor tudjuk úgy pótolni, hogyha a salvage technológiát felfedezzük. És akkor igen, most a cargo drone, és ami utána a cargo drone-ból majd következik. Ez még 10 nap, és akkor utána jöhet a recycling technológia, és az majd egy komoly segítséget fog jelenteni a nyersanyagok tekintetében. Itt vannak a cargopodok, csak olyan helyre kell leszállítani, ami sík. Csak most ugye a drónok minden
erejükkel arra koncentrálnak, hogy ez a kommunikációs torony, a jó nagy, ez fölépüljön. Közben már elkezdődött a komponensgyártás is. Tehát dismantelezem, akkor várjunk. Nem így akartam! Na mindegy, jó van, majd utána fölépítitek. Na most az lett volna a cél, meg azt akartam volna, csak ez így nem sikerült, hogy leállítani az építkezést azért, hogy ezerrel tudjunk koncentrálni erre a sürgősségi dologra. Erre itt ne. Amiből egyelőre még semmi nincsen. Ez legalább termelődik minden 1 percben 3 darab. Most ugye az van, amikor, de legalább akkor ezt is meg tudtam mutatni, hogy amikor leállítod valaminek az építését, akkor utána a drónocskák szépen fogják, és a nyersanyagot, amit nem használtak föl, még az a szerencsé, hogy visszakapjuk az egészet, azokat behordják, meg visszahordják a raktárba. 20 darab komponensünk már megvan. Az lenne a cél, hogy ezt a szerződést gyorsan letudjuk. Közben úgy tűnik, hogy akkor sikerült felfedezni a drónokkal ezt a dolgot, illetve a roverrel. Már keverem a drónt meg a rovert. És lesz egy újabb fajta drón, a hauling drone. Szerintem az is valami teherszállításra. Mindenesetre sikerült felfedezni ezt a cargo terminált, amit szintén szétbombázott a meteorit, mert miért is ne. Te nem tudsz akkor ezzel visszajönni a bázisra? Mert én azt hittem, hogy ezt kell leszállítani a Krustnak, de ha nem, hát ez azért nagyon jó kis nyersanyag, akkor ezt ne hagyjuk veszni. Lassan kialakul a forma, így 2 óra után, csak közben megint éjszaka lett, de legalább a termelés az folyamatos. És hát mondanom sem kell, hogy ezek a modulok, illetve ezek a gyárak, meg a drónok is időközönként meghibásodnak, és akkor bizony ezt ki kell javítani. Na ez breakthrough discovered, hogy a Surviving Marsban mondják, ez nagyon fontos technológia. Nem mondja a storyline, hogy fejlesszük ki, de fejlesszük ki. 17 nap, és azt mondja, hogy akkor jöhet már ez is. Megérkezett a cuccocska, kaptunk is egy ilyen mentést, ezzel sok mindent kaptunk most, és akkor szerintem most már 26 darab van, ebből már ez ki fogja futni a dolgokat, mert még 4-et ide behordanak, és akkor kezdhetjük el építeni a repeater-t. Igen, ezzel most rengeteg sok nyersanyagunk van. Jó, sikerült teljesíteni a Reorganization Contractet. Ezt egy picit arrébb helyezem, és akkor csapassuk a repeater-t újra. A szép nagy tornyot. Mert most már bőven, hát nem azt mondom, hogy bőven, de azért többségében lesz rá nyersanyagunk. Egyébként, hogyha meg akarjuk gyorsítani, minek utána most úgyis tele vagyunk pénzzel, ilyeneket, hogy acél meg beton simán be lehet rendelni. Az acél az tényleg nem is drága, tehát most 12 000-ért kapok 300-at, meg itt van még a beton is, hogyha akarja az ember, de betont úgy látom nem is tudok rendelni, de itt a beton is. Ebből is 300-at, csak már túl nehéz lenne az a hajócska. Az űrhajó, jó, akkor ezt levesszük, és ezt is levesszük, a maximálisra fogjuk így tölteni, így. És ez csak 13 000 pénz, viszont nagyon-nagyon meg fogja tudni gyorsítani a munkát. Ami fontos, jó, mikroáramkörök vannak, titániumlap az nincsen, mert leállítottam a titánium gyártást. Nem állítottam le. Nem, leállítottam, de most ugye kaptunk ebből következően titániumlapokat, és komponenseket kéne még gyártani, de ezek most már úgy mennek, csak
most éppen az éjszaka miatt nincsen elég energia. Az a csoda, hogy még a drónok menni tudnak meg. Jó. Itt a feladatunk az, hogy fölfedezzük ezt a cargo terminált. Próbáljuk meg, hát ha ezzel a located hidden objects-el. Valamit találtunk. Közben az arabok is kérnek 250 acélt és 20 komponenst, viszont nagyon jól fizetnek érte. Ez először azért itt szálljon lefele, és akkor itt pedig ezt beállítjuk. Amit tudunk, azt elküldjük nekik. Itt még egy ilyen komponens hiányzik, a többit most megkapták. Igazából most ez a transportálás fog megvalósulni, mert megvettem, aztán nekik meg továbbadom. Viszont ócon vettem, drágán adom, úgyhogy akkor ez kereskedelmi szempontból teljesen jó. Tehát akkor azt mondtuk, hogy az MDR technológiát kell kifejleszteni. Rover, aha! Na ez véletlen volt, sikerült. Rover Geologist, ez lesz az. Ez kell nekünk, és akkor itt lesznek azok, amik a rovereket tudják majd kikutatni. Jó, pont jó, mert utána jön egy ilyen conveyor elevator. Na, de közben sikerült kifejleszteni azt a technológiát, amivel ezt a lebombázott holdbázist, legalábbis a nyersanyagait vissza tudjuk nyerni, és nagyon-nagyon sok nyersanyag van, tehát ilyen profi nyersanyagok is vannak, úgyhogy ez nagyon nagy segítség. Igazából azt nézném meg, hogy mi az, ami hiányzik, és akkor azokat próbálnánk meg visszanyerni. Nyilván minél nehezebb fokozaton játszol, annál kevesebb nyersanyag áll rendelkezésedre, de én azt gondolom egyébként, hogy ezen a fokozaton is elég combos tud lenni ez a játék, legalábbis mire minden ilyen lótüdőre rájössz. Mert igazából ez erről szól, hogy erre is rá kell jönni, meg arra is rá kell jönni, aztán úgy szépen fokozatosan alakul ki a rendszer. Az a baj, hogy csak egyenként tudom kijelölni őket, de most akkor itt szépen eltakarítjuk ezeket a romokat. Legalább addig sem tétlenkednek a drónok, és akkor most jöhet a következő, a cargo dock. 66 nap, az nagyon szép. Fejlesszük ki közben a többit is. Multi-regulatory refinery. Úgy néz ki a történet, hogy 3 forrásból, vagy 3 forrása van, még pontosabban a tudományos pontbevételeknek, és azért lehet egyszerre többet fejleszteni, mert ide nem kell más, csak a narancssárga tudományos pont, és erre megy a kék, ide pedig a narancssárga, és akkor viszont még egy socialt is ki tudunk fejleszteni, mondjuk legyen ez az Ice Melter. És akkor azzal is lehet sáfárkodni. És így kell azt megoldani, hogy ne jelezze ki a játék, hogy felhasználatlan pontunk van. Akkor most már erre is rájöttünk. Na, hol tartunk ezzel a Desolation Contract-tel? Most vagyunk készen vele. Már minden nyersanyag ott volt, csak valami miatt még nem szállították be. Mindjárt jön a kapszula vagy cargo pod, és akkor elviszi ezeket. Szerintem építek valami raktárat is ide, hogy már ilyeneket is lehet majd csinálni. Ez a Cargo Dock Reconfiguration modul, ez arra való, hogy ilyen cargo drónokat, tehát teherszállító drónokat tudjunk csinálni. A teherszállító drónok értelemszerűen több cuccot tudnak majd elvinni. Jó. Megépítsük ezt az Electronic Storage-ot. És akkor innentől kezdve nem fognak itt hányódni a cuccok, hanem be tudják majd ide rakni.
Sőt, mit lehet, hogy az lenne a jobb, hogyha ezt a föld alá tennénk. Mert akkor nincsen ezzel gond. Jó. És akkor innentől kezdve azt is meg tudjuk oldani, hogy a titániumot azt hatékonyabban termeljük ki, de előtte akkor megépíteném ezt az Electronic Storage-ot, mondjuk így ide, és a titániumot akkor az előbb már bemutatott módon úgy fogjuk tudni megalkotni, vagy megcsinálni. Ezt ide be tudjuk építeni, ez lesz itt a titánium ötvözet, úgy kéne, hogy a kimenete az meg legyen, igen, ahol itt zöld. Ez megy be, a kitermelt titánium megy be a Rolling Factory-be. Malachite is about to set up their production facility on the moon and is asking us for missing construction materials. Check out the contract. Tehát gyakorlatilag ugyanazt akarom elkövetni, mint amit itt fent, de legyen kényelmesebb a drónoknak. Nem. Akkor ebből még nekem titánium ötvözetet kéne csinálni. Tehát a titániumból, amit ők itt kitermelnek, nagyon okosan, kéne csinálni, itt van, ez az, hát mindent, igazából mindent ők csinálnak, közben meg kaptunk egy olyan szerződést, ami pont ezt célozza, igen, pontosan, tehát ez kell nekem. Ezt itten megfordítjuk, és össze fogjuk kötni egy conveyor belttel, conveyor mode, és akkor innentől kezdve ezeket itt szépen föl fogják építeni, csak egyetlen egy dolog természetesen, ami mindig is, hogy ezt be kell kötni az áramforráshoz. Ez jó itt, ez a felvonó, ez 10 helyről is tudja fogadni a vezetékeket. Közben mehetnek ezek a technológiák már, mert ezeket gyorsan kifejlesztjük, viszont arra nagyon jók lesznek majd, hogy amikor már embereket tudunk a Holdra hozni, akkor majd segíteni fog. Na, és hogy miért nem működik, azért meg ki kell választani, hogy mit is csináljunk belőle. És akkor innentől kezdve már jó lesz. Azt ne kérdezzétek, hogy most miért lőttek ki az összeset, ez már legyen az ő dolga. Viszont innentől kezdve akkor már saját magunk is tudunk titánium rudakat előállítani. Mondom, tudunk. Nem. És tudod miért nem? Azért, mert ugye ehhez titánium oxid kell, tehát ide még kell nekem egy közbenső történet. Jaj, de jó. Na tehát akkor production. Pressing modul, nem. A regolitból kell nekem, mi a tüdőt kell előállítani? Akkor itt most nagyon jól láttátok, hogy milyen hibát lehet elkövetni. Amikor tanít az ember, akkor azt mondja, hogy ezt szándékosan csináltam, gyerekek, hogy észrevegyétek, de hát már senki nem dől be ennek. Na szóval a következő a lényeg. Itt kitermeljük a titánnak az alapját, a regolitot, de hogy ahhoz, hogy ebből titánium legyen, ehhez kell nekünk a Regolith Factory. Itt van. Single Regolith Factory. És elvileg ezt tud titán is készíteni. 2-ből csinál egyet. Jó. Ezt ide még pont be tudtuk építeni. Conveyor mode. Megépít. Tovább épít. Egy meteorit lezuhant, titánium oxid, és akkor így. Így már jó lesz. Fölemeljük a prioritást, hogy minél gyorsabban készen legyen a gyár. Apjuk, miért nem hordjátok oda? De kéne az acélt hordani. Ez tök jó, hogy 50-szer megfordultok, és alig sikerült odahordani valamit, de jó van, most már készen van. Kiválasztjuk a production-t, titanium oxid, és végre
És akkor innentől kezdve a 3 lépcsős folyamat elindult, és innentől kezdve titániumot is tudunk termelni. Hát a lábon kihordtam az agyvérzést, ahogy szoktam mondani. Mire sikerült, nem baj. Kutassunk még, hát ha valahol vannak értékes nyersanyagok, mondjuk erre fele. Alumínium. Igen, ott még van titánium, itt középen. A titánium és az alumínium között, itt semmi. A szilícium és a titánium között, itt semmi, bár itt minthogyha valami. Ott se semmi. Jó, nézzük meg még erre. De már nincsen elég energy. Jó, megvárjuk, míg föltöltődik, különösen, hogy egyébként meg be is van sötétedve. És kaptunk még pénzecskét. És kivilágosodott. Lőnvilágosság. Tudunk még szilikont szerezni. Ezeket a nyersanyagokat még egyelőre hagynám, mert nem lesz rájuk szükség. Viszont most egészen erőmű vagyunk. Nagyon sokat tudunk most termelni áramot. Szerencsére, hogy ezeket itt mind leraktam. Ezeket csak nem hordták be. Azt hittem behordják a föld alá, de akkor nem baj, akkor építünk ennek itt egy nagyobb lerakatot, azt akkor hordjátok ide. Itt viszont ezt lehet upgrade-elni, fejleszteni. Pénzért cserébe, és akkor gyorsabban tudjuk a titánium ötvözeteket is előállítani. Többit azt egyelőre még nem Director, the repeater has picked up an upgrade-elném. unusual signal, seemingly emanating from a mobile drilling rig that was hit by the explosion. Mobile These drilling colossal rig. machines serve as self-contained. Ez valamilyen ásó dolog lehetne. És most azt mondja, hogy küldjük ki a rovert a Mobile Drilling Righez. Energy, Urgent Repair, rengeteg dolog van itt, csak Research complete. nem mindenhez tudom hozzá küldeni. Szerintem ez lesz ez a Mobile Drilling Rig talán. Nem, itt nyersanyagokat tudok szerezni. Ezt pedig a kárgóval tudom megszerezni. Itt beállítjuk, jöhetnek. Ezt felszedi, oké. A Mobile Drilling Rig, az pedig, hát a bánat tudja hol van. De majd mindjárt megkeressük. Itt van egy meteorit, de ehhez ki kell fejleszteni valamit. Na várjunk. Mert egyébként rengeteg sok mindenhez lehetne kiküldeni egységet. Itt meg lehetne támogatni az Expedition-t, hogyha akarja az ember, csak ugye az a baj, hogy nem mindent termelünk, de ez például 126 ilyen mikroáramkörrel 226 000 pénzt lehet szerezni, ez elég brutál, és itt rengeteg minden szerződés van. Szóval akkor ez lesz egy ilyen központi pont, ahol majd ezeket le lehet szállítani, illetve itt lehet majd további szerződéseket szerezni. Mondom, ezzel igazából nekem csak annyi a bajom, hogy nagyon nehéz eligazodni ezek között. Tehát ezt itt így borzasztóan nehéz eligazodni ezek között. És hogy mindenhez valamilyen technológia kell, de azt majd úgyis meg fogjuk tudni, hogy milyen technológia előbb vagy utóbb. Elvégezzük szerintem akkor ennek a szerződésnek a teljesítését. Most már mennyi energiánk van? 6 napig tart még az energia, ha ilyen ütemben fogyasztjuk, és 5 nap múlva már kivilágosodik. Ez jó, akkor most már nem lesz teljes leállás. Teljesítve. És itt akkor meg lehet nézni, most már rengeteg szerződés van, amiket mind meg lehet
csinálni. Itt látható az, hogy hány napon belül kell elfogadni, illetve hány napon belül kell reagálni, illetve itt, hogy mennyi idő az, ami alatt teljesíteni kell. Ez mondjuk nekem így tetszik, 116 nap, de ezt csak akkor tudom elfogadni, hogyha van ilyen Expedition Control Centerem. Itt meg szerintem ebben a részben meg egy kicsit olyan a játék már, mint az anno 2205. Nem mondanám, hogy gyors ütemmel megyünk, de legalább most már nincsenek leállások. 13 napig világos van innentől kezdve. 1000 beton, 1000 acél. Hát... amennyit tudsz, annyit. Ja, és ráadásul az a durva, hogy ezt egyszerre nem is tudjuk ám teljesíteni, mert hogy ehhez több pot kell. Nem biztos, hogy ez nekünk annyira meg fogja érni, de hát legyen. Viszont máshonnét be tudjuk ezt szerezni. Jó, kezdjük szerintem a betonnal. Mert végülis ugye 300-ért lehet beszerezni, a 300 betont lehet 9000-ért beszerezni, tehát az azért nem olyan rossz. Hát az acél az úgy kevésbé, szerintem ez úgy nagyon úszaldósra fog kifutni ez a történet, ha csak nem veszteségünk lesz, de a presztízs szempontjából megéri a dolog. Azt nézem, hogy esetleg tudnánk-e vizet termelni, illetve van ez az Ice Extractor, ezt majd meg lehet itt építeni, csak egyébként az a baj, hogy ez itt pont rossz helyen van, de így jó helyen van, jó? Akkor építsétek. Mert ezzel tudunk majd vizet, illetve jeget. És hogyha végignézünk a felszínen, akkor még rengeteg helyen van. Még szanálható nyersanyag. Például itt is, de valami miatt most nem látom. Most viszont megérkezett a cuccos, és elég sok mindent kaptunk. Talán ez a ritka földfém, ez a leghasznosabb. Egyébként, hogyha az ember akarja, akkor simán tudja azt is csinálni, hogy elad a dolgokból, tehát például mondjuk itt van a ritka földfém, és akkor azt mondhatja, hogy elad, de hogyha még minden ritka földfémet eladnék, amit ugye nem is lehet, de mondjuk eladnék ennyit, még az se lenne olyan nagyon nagy profit. Mert hogy ugye költsége van a podnak, költsége van a platformnak, és hát nem is a legjobb árakon dolgoznak, tehát jobban jársz, hogyha inkább megvársz egy szerződést. Puff. Egyik pod rárepült a másik podra. És még van 154 napom teljesíteni. Jó. Akkor rover kifele. Már kezdtünk energiahiányba kerülni, de már itt van a napsütés. És innentől kezdve már szerintem abszolút nem lesz ilyen problémánk, mert sokkal több akkumulátor van. No connection. Ja, igen. Közben fölépült ez a kitermelő. Mit termel ez? Ilyen slaget, meg water ice-ot. De érdekesen néz ki. Nagyon állat. Elkezdi kaparni ezt a jeget, és akkor innét próbálkozik valamit, de ehhez majd biztos, hogy kell valamilyen feldolgozó üzemet is építeni. Akkor én megköszönöm ezzel a szíves figyelmeteket, mert ez tényleg nem lesz egy rövid menet. A jövő vasárnap folytatjuk. Szándékobban áll, hogyha 10 órát kell játszani, akkor is embert csábítunk a Holdra. Most ebbe a szűk 3 órába ennyi fért bele. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, hogyha nyaraltok, akkor jó nyaralást. Sziasztok!